A Miskolctapolcai Avalon Park és a Formula.hu szervezésében minden hónapban más és más magyar toppilóta látogatja meg a létesítmény területén található Hellkart Centert, hogy az elektromos gokkártokkal is bizonyíthassák tudásukat és létrehozzák a pályán megforduló toppilóták toplistáját. Műsorunk hetedik vendége az a Balogh János volt, aki tavaly kimagaslóan jól szerepelt az országos rali bajnokságban, és a 2016-os miskolci futam előtti rendhagyó prológon már gokártban is bizonyította, hogy ehhez a sporthoz szintén van érzéke. A miskolci pilóta ugyan egy profihoz méltó komolysággal vágott neki a kihívásnak, és annak ellenére, hogy nem tudott pályacsúcsot futni, nagyon erős időeredményt teljesített. Amért körök után nem csak a különleges helyszínről, hanem az idei autójáról és céljairól is mesélt. A tavalyi Miskolc rajnak ugye ez volt az egyik ilyen betétfutama, vagy ilyen prológja, úgyhogy ott is akkor már sikerült így megmérkőzni a többiekkel. De egy pár alkalommal, amikor ugye családra is ellátogattunk, akkor igyekeztem lopni egy ilyen 20 percet, fél órát itt a apai teendők elől, és akkor igyekeztem itt egy pár kört menni. Mindig elvezem azt, hogyha a gokartozásra adhatom a fejem. Volt már tapasztalatom, vagy van tapasztalatom benzines gokarttal is menni. Ilyen amatőr versenyeken egyszer-kétszer ugye elhívtak így a barátok, hogy próbáljam erősíteni a csapatnak a színvonalát, ez többé-kevésbé vagy sikerült, vagy nem. A műhelyben ott áll egy új Fabia R5-ös versenyautó, és ezzel szerepelünk a Miskolc rallyn, illetve a bajnoki évad során. Ez egy jó kis kihívás lesz számunkra, úgyhogy egy mérföldkő érkezett el így a versenyzésünk és a csapatunknak az életében. Sok év előző típussal, a Mitsubishivel töltött év után váltásra adtuk a fejünket, és hát igyekszünk helyt állni ebben a kőkemény erős mezőnyben, hiszen nem csak mi, hanem jó pár pilóta is úgy gondolta, hogy itt az ideje a váltásnak, egy generációváltásnak vagyunk most a részesei, és hát így ez a bajnokság, ez így nagyon izgalmasnak ígérkezik. Beállítás, illetve az a koncepció, amit ugye az autóval kapcsolatosan igyekszünk megvalósítani, ez mennyire lesz versenyképes, ezt majd a gyorsasági időeredményei, az ott elért időeredmények fogják megmutatni. De ha a mezőn nézzük, azért mindenkinek megvan a maga vezetési stílusa. Én szerintem már, ha eljutunk arra a szintre, hogy taktikai csatákat tudunk vívni, mert a technikai különbségek, illetve az alapgyorsasága mindenkinek megvan, nagyon izgalmas versenyek lehetnek. Kérdés az, hogy ebbe a klubba hányan fogunk tudni beszállni az első meccsen.